Mindig is kíváncsi voltam, hogy hogyan készülnek a dobozba zárt ételek. Ma egyszerre két álmom is teljesülhet. Eljuthatok oda méghozzá teherautóval. Ezek volnának az alapanyagok, Zsuzsa? Így van. Ezekből a száraz alapanyagokból készülnek az ételek, de ez itt nem minden. Szeretném megmutatni a friss alapanyagokat. Akkor kérem, mutassa. Parancsolj! Ó, köszönöm. Íme, itt látható a frissen szeletelt burgonya, a paradicsom, a padlizsán, rengeteg friss zöld fűszer, tehát minden, ami szükséges a főzéshez. Az illatok azért magukért beszélnek, de ahogy látom, kicsit fagyos a hangulat. Úgyhogy menjünk tovább. Ilyen monumentális. Igen. Több száz palacsinta sült le ma délelőtt? Teljesen hagyományos módon készül a palacsinta, akár az otthoni konyhában. Igen, mondjuk alig ha tudna máshogy ugye a palacsinta. Lehet kóstolni? Természetesen nyugodtan. Kíváncsi vagyok, hogy az íz is valóban ugyanolyan-e, mint otthon a nagyi palacsintája. Ó, töltött paprika. Igen, így Ennek van. sem állok szívesen otthon neki. Főleg nem egy paleó töltött paprikának. Mitől paleó az töltött? Hát például attól még egy hagyományos töltött paprikát rizssel készítünk el, a paleó töltött paprikába karfiol rizs kerül. Karfiol rizs? Bevallom, ilyenről még nem hallottam. Mi az? Kinézetre rizs, de igazából 100% karfiol. Vanda a kóstoláson kívül az ételek csomagolásához is kedvet kapott. Én még melegen dobozoltam be az ételt, de hogyan tud friss maradni? Árulj el! Hiszen ez a sokkolásos technológia lényege. Még melegen bekerülnek az ételek a sokkolókamrába, közel 1 óra alatt lehűtjük őket 3 Celsius fokra, emiatt tudnak igazán zamatosak maradni. Habár Vanda sok információt megtudott a készételek kapcsán, maradt még pár kérdése, melyekre szeretne választ kapni. Sokaknak még mind a mai napig fenntartásaik vannak a műanyag dobozban érkezett ételekkel kapcsolatban, miként tudná őket megnyugtatni? A mai világban a legfontosabb az egészség mindenki számára. Ez a készételeknél is ugye elsődleges szempont, hogy friss alapanyagokból készüljenek, tartósítószermentesen, így mindenki számára egészséges ételt nyújtva. Sokan aggódnak a csomagolása miatt, de megnyugtathatunk mindenkit, hogy ezek olyan dobozban érkeznek, amelyek kifejezetten erre a célra lettek kifejlesztve. Hogyan járnak annak utána, hogy az elkészült étel milyen minőségű és milyen ízvilággal rendelkezik? Természetesen minden nap meg kell kóstolni ezeket az ételeket a főzés után és a kiszállítás előtt, hogy biztosak legyünk abban, hogy mindennek megfelelő az ízvilág és a minősége.